Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a női szeretett személlyel, amikor a szeretett személy az nő, mi van vele, mire vágyik ő, hogy van, és az ő szívének kedves személy, az lehettek ti, a nézők, vagy lehet bárki, férfi és nő is. De a lényeg az, hogy most ez a szeretett személy, ő nő, és ilyen szempontból csinálunk most kirakást, ilyen szempontból nézzük meg az energiákat, hogy mit lehet tudni róla, és készítettem egy olyan 3-as kapcsolatot is, ahol a szeretett személy nő, középen ő szerepel, tehát most ismét egy újat, úgyhogy a leírásban megtaláljátok annak is a linkjét, annak a videónak is. Valószínűleg nagyjából egyszerre teszem ki ezzel, úgyhogy keressétek azt is, ha érdekes lehet, érdekes dolgokat mondtam benne, mert ami jön közben, és úgy gondolom, hogy arról még nem nagyon beszéltem, ötleteket, hogy hogyan lehet ezeket a kapcsolati nehézségeket megoldani, kezelni, erre nézve, ami ott jött. Úgyhogy most itt is nekiállunk, és akkor az a kérdés, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, aki nő, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, szituációjáról, tehát mi van vele. Mit lehet tudni erről a szeretett személyről? Úgy tűnik, hogy a kapcsolataiban nem túl sikeres ez a szeretett személy. Lehetséges, hogy sorra tönkre mennek a kapcsolódásai, és ő mindig úgy éli meg, hogy ő mindig szomorú a végén, tehát ő mindig úgy jön ki, hogy vesztesként. De megnézzük, hogy mi ez a veszteség itt, miért érzi magát vesztesként egy kapcsolattal összefüggésben. Lehet, hogy újra és újra azt tapasztalja meg, hogy a kitartás, a hűség az nem egy kifizetődő dolog, hanem vagy őt csalják meg, vagy hol kerül állandóan olyan helyzetbe, hogy ezt kell tapasztalnia, tehát hogy a megcsalás állapota az ott van a kapcsolataiban újra és újra. De itt, mivel megjelent az állandóság lapja, ezért nagyon is azt érzékelem, hogy ennek a szeretett személynek ez egy nagyon nagy lecke, amit meg kellene tanulnia, rá kellene ébrednie, hogy miért kerül újra és újra ilyen szituációba. Miért van ez nála? És a szerencsétlenségre kérnék szépen, ha akkor megtudjuk, hogy vajon miért kerül újra és újra. A kapcsolataiban lehet, hogy egy olyan személyről veszi a mintát, hogy milyennek kellene lenni egy kapcsolódásnak, akit ő valójában nagyra tart, lehet, hogy ez egy nagybácsi, nagynéni, apa, nagyapa, szóval bárki lehet, de ez a minta, az nem teljesen felel meg neki. Lehet, hogy valamiképpen torz képet mutat, és vagy pedig nem kapott meg olyan érzelmi támogatást, például gyerekként, és ezért ő olyan típusú partnereket keres, akiről állandóan kiderül, hogy becsapják, és hogy nem úgy működik a párkapcsolat, ahogy azt ő elképzelte. És ilyenkor ugye felvetődik a kérdés jogosan, hogy de mit képzelt ő el, és akkor ez mindenkinek
saját magának megválaszolandó kérdés, hogy mit képzelünk el a másik szeméről, amikor elkezdünk valakivel, milyen elvárásaink vannak. Mert hogy például láttam egy videót, most valahogy az jutott eszembe, hogy azt hiszem a TikTokon vagy a YouTube-on volt, hogy elsorolta, hogy pénze legyen, meg így nézzen ki, meg úgy nézzen ki, nem az értékekre, tehát nem a közös világnézetre, nem a közös szokásokra, nem a közös szórakozási tevékenységekről volt szó. Hát arról meg végképp nem, hogy majd hogyan nevelik közösen a gyereküket, tehát amikor így összeköltöznek például, hosszabb távra elkezdik az emberek tervezni, ilyen apróságokat mondjuk nem beszélnek meg, hogy mit gondolnak a gyermeknevelésről, mit gondolnak a szülő szerepéről, mennyire kell kötelességtudatot nevelni a gyerekbe. Szóval egy csomó ilyen dolgot nem beszélnek meg előre, és aztán amikor megszületik a gyerek, akkor elkezdenek hát nagyon másképpen viselkedni, és akkor teljesen egyértelmű a szomorúság. A szomorúságra kérnék szépen. Mert akkor derülnek ki olyan dolgok, amiket korábban meg lehetett volna beszélni. Ez pont olyan, mint a szokásokat is, amikor összeköltözünk valakivel, akkor pont erre gondoltam. Tehát meg lehet beszélni, hogy kinek milyen szokása van, és akkor azt így akár meg is lehet változtatni, mert ez a döntésünk, hogyha szeretek korán kelni, a másik is szeret korán kelni, vagy ő nem szeret korán kelni. Na de ezt hogyan oldjuk meg? És akkor nem feltétlen az, hogy én lemondok az én későn kelési szokásomról, hanem megállapodunk egy másik fajta menetrendbe. Szóval ilyenekre gondolok, és ennél a szeretett személynél pontosan ez látszik, hogy ő csak azt konstatálja magában, hogy ő neki újra és újra ilyen becsapós kapcsolatai vannak, és végén mindig ő jár pórul, és most is valahogy ilyen energiában van. De azért itt, amit elmondtam, és ha valaki ilyen nézi most, akkor ezt érdemes végig gondolni, hogy miért jut mindig ide, hiszen ha ezeket végig gondolja, ezeket a kapcsolatokban megbeszélik, akkor bizony sokkal kevesebb lenne így a becsapás, meg a félreértés, de ehhez kell egyfajta érettség, egyfajta felnőtti felelősségvállalás, ami azt hiszem, hogy a mai világban egy kulcskérdés. De megnézzük, hogy veled kapcsolatosan ennek a szeretett személynek, neki, milyen gondolatai vannak, mit gondol ez a szeretett személy a nézőről. Ez itt a kérdés. Mit gondol a nézőről ez a szeretett személy? Úgy látom, hogy mély érzéseket táplál irántad, viszont valamiért a középpontban ott van a hazugságok, ott vannak az őszintétlenségek, ott van a szomorúság, és lehet, hogy az ő tapasztalataihoz képest olyan dolgot tettél, amit ő nem tud másképp értelmezni, csak így, hogy te is be akarod csapni. Hiába ott van benne ez a mély érzelem, ő benne már a vészjelző megszólalt, és
elkezdett ezen gondolkodni, és elkezdett ezen siránkozni, hogy jaj, már megint egy ilyen kapcsolat, amiben ott a hazugság, de akkor nézzük, mi ez a hamisság itt. Én azt gondolom, hogy itt több szempontból is lehet neki vagy szólhat neki ez a vészcsengő. Egyrészt az lehet, hogy ő úgy gondolja, hogy így lelkileg nem nagyon értitek meg egymást, vagy lehetséges, hogy te túlságosan is, vagy téged túlságosan is anyagiasnak tart, vagy túlságosan is, úgy értem ezt az anyagiasnak tart, hogy jelentős, vagy hát van közöttetek mondjuk így anyagi különbség, vagy legalábbis ilyen értékbeli különbség, és ezt ő úgy gondolja, hogy nálad ez nagyon domináns, vagy ennek a szerepe nagyon fontos a te életedben, ő neki meg nem annyira, és ezt ilyen véscsengőként értelmezi, és fél, magában nagyon tart attól, hogy mi lesz ebből, hogy ebből megint valami szörnyűség kerekedik ki, de akkor a szomorúságra kérnék szépen még. Viszont úgy látom, hogy ahhoz, hogy ez ne a veszteség, ne megint veszteségé fajuljon, mármint az ő életében, nagyon fontos lenne, hogy megváltoztassa itt az ő felfortyanós hozzáállását a kapcsolatokban, vagy a találkozásokkor, vagy te is megváltoztasd ezt a stílusodat, és megpróbáljátok egymással úgy megbeszélni dolgokat, hogy közben megnyíltok. Erre nagyon jó megoldás lehet az, hogy elkezditek elmondani a saját érzéseiteket, vagy nézőpontotokat egy-egy helyzettel kapcsolatban, amiről sejtitek, hogy a másiknak esetleg problémát okoz, vagy esetleg ki is mondja, és ott ilyen esetben azt lehet neki mondani, hogy ha meghallgatod az én nézőpontomat is, szívesen elmondom, és akkor itt ez lehet, hogy akkor elmondani, és átgondolni a másikét. Mert hogy ő neki, úgy látom, hogy ilyen korábbi tapasztalatai voltak, hogy ez nem volt így megbeszélve, nem volt kibeszélve, ahogy már az előbb is láttuk, és itt valamit érzékelt nálad, ami ő nála ezt így bekapcsolta, ezt a félelem energiáját, meg hát lehet, hogy ez menekülő energia is tulajdonképpen, de itt úgy látom, hogy ahhoz, hogy ti csiszolódjatok, úgymond, ehhez kellene ilyen beszélgetés, és kellene ezeknek az elmondása, és az örvendezésre kérünk szépen még, mi az, amit maga mögött kéne hagyni? A múltbeli szokásokat és a múltbeli berögzült gondolatokat, amit esetleg jöhetett, ugye, amit mondtam ott az előbb, hogy egy idősebb személytől, apa, nagybácsi, nagyapa, bárki, tehát hogy ezeket így az a tapasztalatait mindenkinek maga mögött kellene hagynia, és ezeknek a beszélgetéseknek a legnagyobb baja az, hogy állandóan attól félünk, hogyha megnyílunk egy másik személynek, akkor az ki fog nevetni, és mit fog hozzá szólni, és akkor ő mit gondol majd rólunk. De hát én azt gondolom, hogy kockázat nélkül nincsen nyereség, és ez is egy olyan kockázat, hogy hát persze nem az első találkozáskor, hanem ha már több ilyen találkozásotok volt, és esetleg tudjátok azt, hogy mennyire megbízható, hogy nem fogja a világá kürtölni azokat a dolgokat, amiket te elmondasz, és először mondjuk talán próbaképpen nem is a
nagyobb titkot kellene vele megosztani, de minden esetre megnyílni a másiknak, ez egy nagyon jó kezdet lehet ahhoz, hogy a bizalmát erősíteni, mert hogy, mint ahogy végig látjuk, ő neki ez nagyon nagy probléma, hogy állandóan elárulták, becsapták, és ezért nagyon nehéz nála a bizalmat elérni, hogy valakiben bízzon, és a valódi kapcsolatot szeretnétek vele, akkor az ő bizalmát kellene kicsit fölemelni irányotokba, hogy bízzon bennetek, és ehhez megbízhatónak kell lenni, de az is kell, hogy ő az legyen, és ne fusson mindjárt is a barátnőknek és a világon mindenkinek elmondja, hogy hát ti miket csináltatok, és miket meséltetek neki, de ezt fontos, hogy elsőre így megtapasztaljátok, megtudjátok a másikról, azután pedig meg lehet nyílni óvatosan, és elkezdeni kiépíteni ezt a bizalmi kapcsolódást. Akkor nézzük meg, hogy vannak-e érzései ennek a szeretett személynek a néző iránt, vannak-e érzései ennek a szeretett személynek az néző iránt, mit érez iránta, ez a kérdés, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak. Azt gondolom, hogy amit mondtam az előbb, hogy tele van félelemmel, tele van kétséggel, bizalmatlansággal, hát mondjuk mindaz mutatkozik itt, amiről az előbb beszéltem, és veled kapcsolatosan is ott van már benne a kétség, és megnézzük, hogy mi ez a féltékenység, milyen félelmei vannak, mitől fél veled kapcsolatban. Hát fél, hogy meggondolod magad, hogy amiről beszélsz, az csak most éppen igaz, és holnap már nem lesz az. Fél, hogy ha ő változtat a szokásain a te kedvedért, akkor az hogyan fogod te fogadni, hogyan fogsz te arra reagálni. És a szomorúságra is kérdezek, vagy kérnék még, mert hogy itt az látszik, hogy elképzelhető, hogy egyes esetekben arról is szó van, hogy nem vagytok, vagy nem teljesen nyílt a kapcsolat, vagy nem tart még ott a kapcsolat, hogy nyíltan beszéljetek arról, hogy milyen anyagi helyzetben vagytok, és lehetséges, hogy itt egy kicsit lódítotok, ti vagy ő, az anyagi helyzetet illetően, meg a munkát és a családdal kapcsolatosan, de hogyha ez egy kezdődő kapcsolódás, akkor az normális, hogy nem az első vagy második találkozásnál soroljál, hogy ő a családjával mit él meg, és hogy milyen problémák vannak. Viszont később azért már ezt érdemes megbeszélni, mert hogy ha komolyabb kapcsolatot szeretnétek, akkor viszont mindenképpen hatással lesz a kapcsolatotokra, és úgy látom, hogy egyelőre ezt el szeretné titkolni. És akkor itt most az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy milyen lehetséges, hogy ő nem beszél arról, hogy ő mennyire bizonytalan, hogy hogyan válassza külön az érzéseket és a kémiát és a testi vágyait.
az anyagiakat, tehát hogy ő neki ez így komplexen problémát jelent, és maga sem tudja, hogy most melyik lenne a fajsúlyosabb egy kapcsolatban az ő számára, és ezzel hiába is gondolkodik, egyelőre nem jut magában dőlőre. Most ez a személy lehet egy olyan szituációban, hogy tényleg ezeket kell eldöntenie, hogy most megelégszik-e egy testi kapcsolódással, vagy pedig valódi érzéseket szeretne, vagy megelégszik esetleg az anyagiakkal, és akkor már a kapcsolódás, már mint a párkapcsolat, az meg futottak még kategória, tehát hogy ráír. Azért itt tudni kell, hogyha ilyen gondolatok vannak bárkiben is, azért ott mindig jöhet egy vízöntőjegy, ami hangsúlyos vízöntőjegy a horoszkópban, ami nagyon sok esetben jelenti azt, hogy az ősöktől hozott anyai ágon olyan terheket, lehet ez férfi vagy nő, mindegyik, hogy nem akar valójában elköteleződni. És például akkor ennek a becsapásnak és ennek a minden dolognak a hátterében ez állhat, de itt most itt érzem azt, hogy ő neki ez is, meg ez is baj, és hogy ezen állandóan gondolkodik. Tehát itt ebből azt érzékelem, hogy lehet ilyen probléma a háttérben, és neki ezzel kellene foglalkozni, ezt kellene feloldani magában, a jelenlegi és az előző dolgokkal is, hogy akinek vízöntő dominanciája van, és ez sok mindent jelent, ezt most nem sorolom el, vagy Uranus dominanciája is, azoknak mindnek ez a probléma, és mindet anyai vonalon hozza az egyén, és nem tud róla. És az összes nehézség azért jön az életbe, hogy vegye már észre, hogy ő mit csinál, vegye már észre, hogy hogy becsapják, vagy elhagyják, az ő hogyan járul hozzá. És ez az elsődleges a feloldási rész, és van akkor még később, vagy ott van még több is, amivel ezt oldani lehet, de először legalább azt kell felismerni, hogy bizony én vagyok az, aki nem akarok igazán elköteleződni. Még akkor is, ha például volt már egy vagy két házassága, vagy komoly kapcsolata valakinek, de a háttérben ott van az, hogy ő nem akar elköteleződni valamiért, ő jobban szeret független lenni, de ilyenről szól az is, amikor, összeházasodnak, és akkor az egyik fél az folyamatosan egyedül jár bulikba, meg egyedül jár mindenhova. Most azt mondják erre, hogy ez normális, bizonyos szintig. De hogyha mindig, akkor az már nem normális. Az, hogy egyszer-egyszer előfordul, hogy valaki elmegy a kollégákkal, meg a haverokkal, egyszer-egyszer, de menjenek együtt is, és érezzék jól magukat. Ha ez nincsen, akkor ott nagyon valószínű egy ilyen háttér. No, hát azt látjuk, hogy veled kapcsolatosan félelmek vannak benne, hiába van itt mindenféle jó érzés, jó kémia, mégis ott van a félelem, de megnézzük, hogy akkor hogyan alakul ez a szeretett személynek a viszonya felét a következő 1-2 hétben, mire számíthatunk, mire várhat a néző ettől a személytől a következő 1-2 hétben. Lehetséges, hogy találkozásra vágynál ő is,
Csak ott középen ott van a szomorúság, és akkor megnézzük, hogy ez mit jelent. Nagyon nehézkes beszélgetés, nagyon nehézkes kommunikációt jelenthet, akár vitát is, utazásra is kérek. Most azt érzem közben, hogy valamelyik őtök egy beszélgetés során felcsattan hirtelen valami olyan szóhasználattól, ami nála elindítja ezt a rejtett reakciót, vagyis egy rejtőzködő mintát, ami ezt a reakciót váltja ki, és ezen is érdemes gondolkodni, hogyha ez most így előjött, hogy a kapcsolatotokban, vagy általában a kapcsolódásaitokban milyen minták azok, amelyek ilyen ugrásra késztetnek benneteket, hogy hiába határozzátok el, hogy ilyen nyugis leszek, én nem fogok vitázni, és elhangzik valami, és dur, és akkor így robban. Tehát, hogy vannak ilyen, és ezek is megint ilyen hozott sérülések, amik ott vannak a tudattalanunkban is, és amikor aktiválódnak, akkor így mi sem értjük később, hogy az hogy történhetett. És akkor én a látogatásra kérek. Hát szeretné, ha találkoznátok mindenképpen. Tehát ő neki mindenképpen az a vágya a következő időszakra, 1-2 hétre, kinél mennyi lesz ez majd, hogy találkozzatok, és megéljétek az örömöket, azokat az örömöket, amelyeket, hát úgy gondolom, hogy mindketten szeretnétek, mert erre egyértelmű jelek voltak eddig is, és köszönöm, hogy itt vagytok, és mint mondtam, 3-as kapcsolatit is csináltam, ahol nő a középső személy, azt is megnézhetitek, és megírhatjátok ezzel kapcsolatosan is a kommentben, hogy mit gondoltok, hogyan vélekedtek erről a kirakásról, vagy bármilyen más kérdéssel összefüggésben. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat, csatornát is tudjátok támogatni, és időnként én is ezt igyekszem honorálni nektek, nem csak az ingyenes kirakásokkal, hanem egyéb másokkal, meg amiket menet közben elmondok, ilyen tippeket, vagy ötleteket, amiket a saját életetekben felhasználhatok, de ha akarjátok és személyesen szeretnétek beszélni, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és minden mást is ajánlom figyelmetekbe, a weboldalakat is, a karmaoldáshoz is, és a többit is, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!